hogy ki vagyok. Lássuk csak. A fogam. A hajam. A lehelletem. A szorongásom. Kijössz a szekrényből? Nem. A zavarom. A porsém is lehetnék, ami nincs. Vagy csak szimplán atomok és molekulák összessége, gyarló pusztulásra ítélve. Anyám és apám mintája. Vagy épp csak egy zavaró tényező a tömegben. Kétlem. Inkább tegyük fel, meghaltam, mert ez jobban érdekel. Igen, mondjuk fejbelül az egyik csoporttársam. És még mielőtt bemutathatnám a névjegyfilmemet, belehalok. Na most akkor az vagyok, ami marad utánam? Vagy amit magammal viszek? Vagy egyik sem? Hát nyilván a leheletem nem marad utánam. A fogam sem. Jó, mondjuk az egész sokáig megmarad. De esetleg egy hangulat belőlem. Ami ilyen másokban, még ők is meg nem halnak. És akkor utána már a hangulat is elszáll. Szép. Akkor most még egyszer. Hogy ki vagyok? Hát nyilván nem az a 20 vagy majd épp 50 év összessége, amit pörgetek a kezemben a fotóalbumokban. De akkor ki vagyok? Ha én erre tudnám a választ, akkor azt hiszem már nem lennék ebben a testben. Ülnék Jézussal és Buddhával a nagy tea partin ott messze, vagy éppenséggel közel. És hogy mit sejtek, ki vagyok? Talán amikor a leginkább azt érzem, hogy nincs jelentősége annak, ki vagyok, akkor vagyok leginkább.